Néha a tél nem a hóval és a széllel érkezik, hanem azzal az érzéssel, mintha valaki követne téged. És december 16 pontosan ilyen nap. A nap, amikor a levegő csendesebbé válik a szokásosnál, amikor a léptek hangosabbak, amikor még a gyenge hideg is nem hőmérsékletként, hanem zelként érzékelhető. Őszeink azt mondták, a hidegben a meleg nem az utcára távozik, hanem a lélekből, és helyére az jön, ami már régóta várt. És ez a hideg nem az időjárásról szól. Ez a változások hidege. A hideg, amely megmutatja, kit védenek a fény erői, és kit tesztelnek a sötétség erői. Az ősi hiedelmek szerint éppen ezen a napon emelkedik fel a föld fölé a gonosz erő, hogy meglássa, ki az ember közül túl bizakodó, ki túl nyitott a világ felé, ki felejti el bezárni maga mögött az ajtókat, mind a valósakat, mind a lelkiakat. Ezért december 16-án tilos volt kora reggel elhagyni a házat, tilos volt dicsérni az embereket, tilos volt panaszkodni és még sokat beszélni is. Úgy tartották, hogy ma minden szónak súlya van, akár áldásnak, akár ítéletnek. De mindezen tilalmak mögött egy titok rejtőzött, amelyet csak az öreg boszorkányok és az Andrejevszkij kolostor szerzetesei ismertek. A titok Anna Vsevolodovna hercegnőhöz kapcsolódik, aki lemondott a gazdagságról, a házasságról és a hatalomról, hogy megszerezze azt az erőt, amelyet azokban az években könnyebb volt elrejteni, mint megmagyarázni. Azt mondták, hogy Anna, a védelmezőnő december 16-án minden házhoz eljön, de messze nem mindenhová lép be. Csak megnézi, hol uralkodik a nyugalom ezen a napon, hol ég a tűz nyikorgás nélkül. Ki hallgat bölcsességből, ki pedig gonoszságból, ki érdemes arra, hogy a tél könnyen teljen, ki pedig maga engedte be az életébe a hideget, amelyet később nehéz lesz kiűzni. Ma az egyik olyan nap van, amikor az ég hallgat az emberre, de az embernek is hallgatnia kell a jelekre. És ha mindent helyesen csinálunk, eltüntethetjük magunkból a régi félelmeket, elzárhatjuk az utat a negatívumok elől, megvédhetjük otthonunkat, megerősíthetjük szánkat, és még választ is kaphatunk egy régóta gyötrő kérdésre. De a legfontosabb más. Van egy ősi jel, amelyből meg lehet érteni, hogy ma egy fényes angyal áll mellettünk, vagy már egy idegen hideg árnyék lehel a hátunkra. Ezt a jelet ritkán mondták ki hangosan. Túl erősnek, túl veszélyesnek tartották. Ma elárulom nektek. És még Anna hideg titkos formuláját is, amelyet a nők és a férfiak ezen a napon mondtak, hogy elrejtőzzenek az irigység elől, megvédjék magukat a gonosz szemtől, és még a leghidegebb időkben is szerencsét vonzanak magukhoz. Ez a végén lesz. Ne hagyják ki, különben minden, amit ma hallottak, elveszíti erejének felét. Üdvözlöm Önöket, kedves nézők! Önök a Kuznicsana csatornán vannak. 2025. december 16-án ünneplik a hideg Anna népi ünnepet és a Szent Anna Vsevolodovna hercegnő egyházi emléknapját. Népi ünnep. Anna hideg, gazdag jelekben, hiedelmekben és szokásokban. Az ortodox egyház ma emlékezik Anna Vsevolodovnáról, a kijevi fejedelem, Vsevolod Jaroszlávovics lányáról, aki egy görög hercegnőt vett feleségül. Testvére a nagy fejedelem Vladimir Monomah volt. A nép egyszerűen hidegnek nevezte, mivel ebben az időszakban az időjárás kezd megváltozni, beköszönt a hideg, és a tél veszi át a hatalmat. Anna Vsevolodovna életét, akinek tiszteletére december 16-án ünneplik az egyházi ünnepet, történészek és teológiai professzorok gyűjtötték össze a számos fennmaradt információ alapján. Elsősorban az ismert, hogy a tiszteletre méltó asszony, aki a fejedelmi udvarban nőtt fel, elutasította a házasságot. A Krisztus tanításainak megismerése már kisgyermekkorától kezdve nagy hatással volt rá, és 1082-ben úgy döntött, hogy szerzetesnő lesz. Szolgálatára Kijevben kifejezetten felépítették a női Andrejszkij Jankin kolostort, amelyet a mongol-tatár iga alatt leromboltak. Szerzetesnőként Anna Vsevolodovna zarándoklatot tett a bizánci fővárosba, ahonnan Ioan Skopec metropolita kíséretében tért vissza Kijevrusba. A történelmi adatok szerint 1112-ben halt meg. Vasilij Vaszilevszkij történész és akadémikus feltételezése szerint Anna Vsevolodovna el volt jegyezve.
Feltételezte, hogy vőlegénye Konstantin Dukas lehetett, a bizánci császár, első Konstantin fia és társuralkodója. A házasságkötési szertartás azonban nem jött létre, mivel Dukast erőszakkal kényszerítették, hogy más hitre térjen. Van egy másik verzió is, miszerint Anna Vsevolodovna nem egyedül utazott Bizáncba, hanem édesanyja, Monomachini, a görög királyné, Konstantin monomasos lánya kíséretében. A tiszteletreméltó asszony 106-ban, az Andrejevszkij női kolostor alapítása után lépett szerzetesi rendbe. Érdemes megjegyezni, hogy Anna Vsevolodovna lett az első vezetője. Ő tartotta rendben a kolostort. Neki tulajdonítják a kolostor felújításáért tett jelentős erőfeszítéseket is. Az Andrejevszkij női kolostorban szervezték meg az első lányiskolát, amelyet egész Európában az elsőnek tartanak. Ott a hölgyeket tanították olvasni, írni, varni, valamint mindenféle kézműves mesterségre. Annak ellenére, hogy Anna Vsevolodovna szerzetesi fogadalmat tett, részt vett apja, Vsevolod Jaroszlávovics herceg ügyeiben. Ismert, hogy egy ideig a bizánci nagykövetséget vezette. Anna Vsevolodovna az Andrejevszkij kolostorban lett eltemetve, de nem tudni, mikor szentelték fel. A nap népi hagyománya. Oroszországban hagyományosan december 16-án fagyasztott áfonyát, vörös áfonyát, fagyasztott gyümölcsöket és egyéb bogyós gyümölcsöket ettek, valamint ezekből kejhet, kompótot készítettek, süteményeket vagy más ételeket adtak hozzá. Azonban a december 16-i fő csemege a tej volt, amelyet az utcán fagyasztottak le, késsel reszeltek le, majd cukorral megszórtak. Palacsintához tálalták. Este, Anna hideg napján a lányok egy házban gyűltek össze, ahol zugyapjúból vagy lemből fonáltak vagy szőttek. A gyapjúszálakból készült szövet gyógyító hatással bírt. A babonák szerint megvédett a gonosz szemtől. Azzal takarták le az újszülötteket, akiket még nem kereszteltek meg, hogy senki ne tudjon rájuk gonosz szemet vetni. A parasztok hiedelme szerint december 16-án a gonosz erők összegyűlnek a földön, emberek körül kóborolnak és figyelik, hogyan élnek. A gonosz erők emellett a karácsonyi ünnepségekre is készülnek. Bár nem ártottak az embereknek, a biztonság kedvéért ma igyekeztek nem kilépni a házból, ha nem volt rá szükség. Nem látogattak zsúfolt helyeket, nem vitatkoztak, és nem indultak hosszú útra. December 16-án a gyógyítókhoz és varázslókhoz jártak, hogy eltávolítsák a rontást vagy a gonosz szemet. Úgy tartották, hogy ma garantáltan megszabadulhatnak a negatív energiáktól. A gonosz szem vagy átok eltávolításához egy fekete tyúktól kellett tojást venni, és azt a fejük fölé tartva el kellett mondani a következő varázsigét. A sötét madártól vettem a gyümölcsöt, eltávolítottam az összes negatív energiát. Elmúlnak minden betegségek, a rosszindulatú szavak, a tisztátalan gondolatok, a megbabonázott, negatív cselekedetek, a titkolt dolgok. 3-szor köpni a bal vállon keresztül, majd a tojást a lábakhoz gurítani, majd összetörni és folyóvízbe önteni, miközben ezt mondani: ússz oda, és felejtsd el az ide vezető utat. A héjat egy száraz fa alá kell elásni. Ezen a napon, hogy megváltoztasd az életed, sikert érj el és boldogabb legyél, mondd ki: a szerencse csillaga ragyog rám. A bőség levegőjét lélegzem. A gazdagság patakjaiban fürdök. A nap és a boldogság és a bőség energiája tölt el. Írd le ezt a mondatot a kommentekben, hogy fokozd a hatást. A nap legfontosabb tilalmai. Régóta él Ruszinban az a hiedelem, hogy december 16-án, Anna hideg napján nem szabad bókokat mondani az embereknek, mert minden napon kimondott szótlan szó elveszi azt, amiért az embert dicsérték. Egyébként a dicsérőnek is bajai lehetnek. A nyelvén tipu megjelenik. December 16-án nem szabad panaszkodni a sorsunkra, vagy másokkal megosztani a saját problémáinkat, mert azok csak fokozódni fognak. Anna hideg napján csak pozitív érzelmeket kell közvetíteni a környezetünknek. Ezek elősegítik a kívánságok teljesülését, és sok kellemes meglepetést is hoznak. December 16-án reggel nem szabad sokat beszélni. Ezzel magadra vonhatod a környezeted negatív energiáit.
Ha lehetséges, délelőtt kerülni kell a zsúfolt helyeket. Délután viszont éppen ellenkezőleg nem tanácsos egyedül maradni. Meg kell hívni a barátokat és rokonokat, vagy el kell menni hozzájuk látogatóba. Úgy tartják, hogy akkor a szerencse és a jólét egész évben hűséges társad lesz. A babonák szerint december 16-án a férj és a feleség nem veszekedhet. A mai viszály kapcsolat megromlásához és váláshoz vezethet. Ezért olyan fontos, hogy Anna Koldus napján a házastársak kordában tartsák az érzelmeiket, különösen, ha mindketten hosszú és harmonikus házasságban érdekeltek. December 16-án nem szabad beengedni a házba az érkező embert. Azonban miután elment, feltétlenül meg kell keresztelni a bejárati ajtót és a küszöböt. Ezt azért kell megtenni, hogy ne engedjünk be a lakásba negatív energiát, amelyet a nem kívánt vendég hozhat magával. Anna hideg napján a terhes nőknek nem szabad dolgozniuk, különben a szülés nehéz lesz, és a gyermek nyugtalan lesz. A kismamáknak minél többet kell pihenniük és kikapcsolódniuk. Ezért ma lehet találkozót szervezni a barátnőkkel, vagy egyszerűen csak sétálni a friss levegőn. December 16-án nem szabad varni, kötni és hímezni azoknak a nőknek, akiknek gyakran fáj a fejük. A migrén állandó társukká válik. Ha a kézimunka a munkával kapcsolatos, akkor célszerű ezen a napon szabadságot kivennie. Ha ez nem lehetséges, akkor ajánlatos munkába állás előtt 3-szor keresztet vetni. Anna hideg napján jósnők, boszorkányok és varázslók látogatnak el. Ez a nap szerencsésnek számít a szemről való eltávolításhoz, a rontások, a rágalmazások, az átkok megszüntetéséhez vagy a negatívumok eltávolításához. Üdvözlendő a pihenés, a családi összejövetelek, a rokonokkal és barátokkal való találkozások. Mielőtt elhagyja a házat, imádkozzon. Anna hideg napján jó jel, ha palacsintát sütnek, ami feloldja a nap negatív hangulatát és barátságosabbá teszi. A palacsinta mellett kejhet is érdemes főzni. December 16-án néhány népi jóslat érvényes, amelyek arról szólnak, hogy mi fog történni az időjárással a közeljövőben vagy hosszabb távon. Ha nincs hó és fagy van, akkor rossz lesz a termés. Ha naplemente után a hőmérséklet 0 fok alá csökken, akkor meleg tél lesz. Ha fagy van, akkor a hideg sokáig fog tartani. Reggeli fagy, a tél havas lesz. Amennyi fényes csillag van az égen, annyi meleg nap lesz az évben. Csillagos égbolt meleg évre utal. Az egerek üregeket ásnak, a tél hideg lesz. A ruhák színe befolyásolja a közérzetet, a hangulatot és még a sikert is. December 16-án a kedvező színek, sárga, homokszínű és borostánszínű. Szerencsés számok, 48, 6991, 42. Kedvező órák, 9:00–17:00. Kinek lesz szerencséje ma? Kosoknak, mérlegeknek és skorpióknak. A vasárnap a nap védnöksége alatt telik. Tele van energiával, kreativitással, remek ötletekkel és lelkesedéssel. Ezen a napon minden ember eléri a pozitív állapot csúcspontját, és érez magában erőt nagy változásokhoz és komoly eredményekhez. Vasárnap szinte minden álom pozitív értelmezést kap, és az ember életkörülményeire koncentrál. Ha boldog vagy, az álom azt jelzi, hogy ez az állapot hosszú ideig fog tartani. Ha pedig szenvedsz és aggódsz, az álom egy nehéz időszak végét jelzi. Az a személy, aki sikereket vár és sok energiát fektet céljaiba, vasárnap olyan álmot láthat, amely sikert ígér neki. Ezen kívül néhány vasárnapi álomboldogságot ígér a fiatal családoknak és a leendő szülőknek. Néhány álom figyelmeztetést tartalmaz. Azonban nem kell félni tőlük. Ezek a képek arra utalnak, mit kell elkerülni, hogy megőrizzük a boldogságot és meghosszabbítsuk a jólét időszakát. Általában ezek az álmok könnyen értelmezhetők és nem hagynak hátra kellemetlen érzést. Az ebben az időszakban látott álmok olyan titkokat jelezhetnek, amelyeket az ember eltitkol a rokonai és szerettei elől. Felfedhetik más emberek titkait is,
közvetve figyelmeztetve az embert olyan helyzetekre, amelyekben az igazság kiderülhet, viszályt okozva vagy zavart keltve. A hétvégi álmok szintén a kívánságok teljesülését ígérik. Ha az álmok régóta kísértik az embert, és ő azok megvalósítására törekedett, hamarosan erőfeszítései meg lesznek jutalmazva. Ebben az esetben az álom azt mutatja, hogy az ember helyesen cselekedett és megérdemelte a jutalmat. Az álmok, amelyeket az ember vasárnap lát, nem igényelnek alapos és részletes értelmezést. Elég egy általános értelmezés. Bizonyos esetekben egyéni munka szükséges, amikor az álmot az ember életkörülményeinek megfelelően értelmezik. Az ilyen álmokban gyakran jelennek meg zseniális ötletek. Nyugalmi állapotban, önmagába merülve az ember olyan álmokat lát, amelyek segítenek megoldani bonyolult kreatív feladatokat, leküzdeni a válságokat. Egyesek ilyen álmokban találnak támaszt a további tevékenységükhöz. A december 16-án született skorpiók egyenes, türelmetlen és lobbanékony személyiségek. Mindig arra törekszenek, hogy mindent azonnal megkapjanak, akadályoktól és körülményektől függetlenül. Ha elvárásaik nem teljesülnek, az a környezetük számára botrányokkal, vitákkal és viszonyok tisztázásával járhat. Ezek vezető személyiségek, túlzott önbizalommal rendelkező sztárok. Soha nem elégednek meg azzal, hogy háttérben maradnak. Figyelemre vágynak. Szükségük van arra, hogy az események középpontjában álljanak és a reflektorfényben legyenek. Imádják, ha az emberek rájuk figyelnek. Szeretik, ha dicsérik őket és csodálják őket. Szeretik, ha a legkisebb okból is dicsérik őket. Ez a viselkedés a recept arra, hogyan lehet elnyerni a jó indulatukat. Dicsérjék őket gyakrabban, és ne féljenek attól, hogy túlzásba viszik. Ezek az emberek nagyon tehetségesek, sok területen érnek el sikereket az életben. Sok tehetségük van, és velük született szorgalmuk lehetővé teszi, hogy sikeresen fejlessék őket, és jó eredményeket érjenek el a karrierjükben. Önállóak, szorgalmasak, szeretnek a saját kezükkel dolgozni, szakemberek segítsége nélkül is tudnak dekorálni és felújítani a házat, ruhákat készíteni, hímezni, fonni. Nagyon érdekes vele lenni. Sok mindenről tudnak mesélni. Sok mindent megtaníthatnak. De az önmagukhoz vezető út mindig tövises. Nagyon nehéz előre haladni rajta. Nagyon nehéz megtanulni hallgatni a csendes belső hangot, döntéseket hozni, csak magunkra támaszkodva, nem hallgatni a társadalom ráerőltetett véleményére. De a hűségért a sors mindig nagyon boldog élettel, sikerrel és elismeréssel jutalmazza őket. A skorpiók rendkívül ritkán tévednek, de gyakran még egy hiba is végzetes lehet számukra. Az ezen a napon született skorpióknak nagyon sok barátjuk, ismerősük és ismerettségük van. A kommunikáció számukra a hajtóerő, amely segít megismerni önmagukat. Ez segít nekik előre haladni, új horizontokat megnyitva. A december 16-án született skorpióknak kiváló esélyeik vannak egy szilárd és boldog kapcsolat kialakítására a bakokkal, rákokkal, kosokkal, szűzökkel és halakkal. A mérlegekkel és a vízöntőkkel nagyon-nagyon nehéz lesz kapcsolatot építeni. Talizmánként az ónix illik hozzájuk. A kő széles körű népszerűségének fő oka nem annyira a szépségében rejlik, mint inkább az egyedülálló mágikus tulajdonságaiban. Nem véletlenül használták minden idők mágusai és gyógyítói. Az ónix a legerősebb védelem a negatívumok ellen. Védi a rossz szemtől és a rontástól, a rossz gondolatoktól, a negatív hangulattól, mind az embert, mind a környezetét. December 16-án ünneplik névnapjukat Vlagyimir, Alekszandr, Bogdan, Iván, Zseorgi, Piotr, Szemjon, Jegor, Nyikolaj, Ilja, Fjodor, Szergej, Jan, Anna és Evdokia. És most, hogy végighallgatták, a legfontosabbat nem szabad kihagyni, mert december 16 az a nap, amely csendben teszteli az embert. Nem tetteivel, hanem apróságokkal teszteli, azzal, hogy ma reggel hogyan kell fel, kinek mosolyog, mit mond vagy hallgat, és még azzal is,
hogy beengedi-e a házába egy véletlen vendéget. Életünk ritkán változik a nagy ünnepekkor. Az ilyen csendes, hideg napokon változik, amikor a sors maga figyel ránk a szokásosnál jobban. Ma láthatatlan erők járnak körülöttünk. Világosak és sötétek egyaránt. A világosak arra várnak, hogy megtegyük az első lépést a jó felé. A sötétek arra, hogy hibázzunk. És minden gesztus, minden pillantás, minden suttogva kimondott szójel lehet a világ számára, amelyet megszoktunk nem észrevenni. Nem hiába mondták az ősök, aki Anna hideg napján feleslegesen hallgat, annak ajtót nyit a szükségesnek. Aki panaszkodik, bajt enged be. Aki gondolkodás nélkül enged be valakit, sorsát engedi be. Aki elfordul, elfordítja magát a szerencsétől. Ez a nap olyan, mint egy befagyott tükör. Érintse meg, és megmutatja, ki is vagy valójában, és mit vonzol az életedbe. Ne próbálj vitatkozni azzal, ami fentről eldöntött. De ne félj sem. Ma sok mindent lehet helyrehozni. Ha el akarod hárítani magadtól a hideget, elzárni az utat az irigység elől, bezárni az ajtókat a gonosz erők előtt, és csak a jólét előtt megnyitni őket, csak egy dolgot kell tenned, meghallgatni azt a titkot, amelyet igyekeztek nem kimondani. Ez Anna kolduska képlete, amelyet régen csak este suttogtak, és csak azok, akik megértették a szó erejét. Generációról generációra adták át azoknak a nőknek és férfiaknak, akik nem csak túl akarták élni a telet, hanem erősebben akartak szembenézni vele, mint korábban. Így hangzik: a hideget nem fogadom be, az árnyékot nem engedem be. Otthonom a fényes ég alatt van, sorsom Isten kezében van. Ami idegen, elmúlik, ami az enyém, eljön, amit várok, teljesül. Egyszer kell kimondani, nyugodtan. És a legfontosabb, hogy csak azok olvassák el, akik készek a változásra. Ha úgy érzed, hogy ez a formula visszhangot keltett benned, akkor Anna hideg napja már elkezdett hatni az életedre, vagyis meghallgattak. Ez azt jelenti, hogy a következő lépés rajtad múlik. Legyen ez a nap a határ, amely után minden felesleges eltűnik, és minden szükséges megjelenik. Hadd kerülje el a hideg az otthonodat, és a meleg találja meg magától az utat. És ha meg akarod erősíteni ennek a napnak az energiáját, írd meg a kommentekben: a fényt választom, és a fény engem választ. Így megerősíted a formula hatását, és már ma elkezd működni. Hadd hozza neked ez a különleges hideg novemberi nap nem hideget, hanem erőt. Ne aggodalmat, hanem belső fényt. Ne magányt, hanem azt a mély érzést, hogy vezetnek, vigyáznak rád és irányítanak. Hadd távolítsa el Anna hidegsége otthonodból minden rosszat, irigységet, sérelmeket, nehéz gondolatokat és azokat az embereket, akik hidegséggel a szívükben érkeznek. Helyette pedig ajándékozzon meleget, amelyet a szem nem lát, de minden lélegzetvétellel érezni lehet. Hadd legyen az utad egyenesebb, a beszélgetéseid kedvesebbek, az egyedülállásod könnyebb. Hadd ne lépjen át árnyék a küszöbödön, és minden jóság szikrája térjen vissza hozzád öregasszonyként. Tiszta elmét, gyengéd szívet és olyan boldogságot kívánok neked, amely csendesen érkezik, de sokáig marad. Legyen minden, amit ma kívántak, teljesüljön, és minden, ami terhelte önöket, szétporladjon, mint az első és a meleg tenyér alatt. És ne feledjék, ezen a napon csak kívül van hideg, de belül legyen meleg, amit senki sem vehet el. Ezzel mára befejeztem. És önöket, kedves nézők, szeretném megköszönni a figyelmüket, és jó hangulatot, békét, jóságot és boldogságot kívánok önöknek. Kedves nézőim, fontos számomra a véleményetek. Kérem, írjatok kommentet, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következő videóról, amely segít megismerni a népi hagyományokat és babonákat. Ha tetszett a videó, kérlek, nyomjatok egy lájkot.